Üdvözlök mindenkit! Kornél vagyok, ez pedig itt a legelső Kornél kontra Minecraft Hardcore videó. Ugyebár már az új csatornán. Itt átköltöztünk ide véglegesen. Nos, hát már nekem picikét hiányzott a Minecraft. Meg ugyebár rengeteg újítás belekerült azóta, mióta én utoljára játszottam vele, szóval lenne mit tanulnom ittem. És hát, hogy ne legyen unalmas sorozat annyira, ezért hardcore-ba fogom tolni. Ez nekünk miért jó? Hát, oda kell figyelnem mindenre, meg sokkal nehezebb lesz a játékmenet. Már is kezdjünk majd az élelem begyűjtésével, csak ezt körbe kéne nézni, hogy hol vagyunk aktuálisan. Szarügy. Egy bárányok lakta szigeten vagyunk. Szarügy. Ezt hívják úgy, hogy maximális szopás. Gyakorlatilag Survival Island picit nagyobba. Az a különbség, hogy büdös erdőn fognak élelmet termelő állatok megjelenni. Csak is kibaszott bárányok, és egy fucking fám sincsen. Csak arra van valami. Jó lenne. Ugyanis ha így marad a világ, akkor nem tudom, menti bírom túlélni. Tehát így valami élelem kéne, hát most jó, van búza magunk, de azért teheneket meg disznókat egyszerűbb megoldosni. Nem baj, vándorlunk. Egyszer meghalunk, akkor úgyis törlődik a pálya, szóval tehát mindegy, hogy merre megyünk. Majd persze, hogy állandó lakhelyet ki fogunk alakítani, csak az nem itt lesz. Lehet, hogy nem az óceán közepén lesz. Így mindentől elzárva. Szóval itt egy sivatag. Oké. Próbálj meg átkelni rajta, nem tudom mekkora. Remélem nem annyira túl nagy. És az eléggé jó lenne, ha így gyorsan áthatnánk az egészen. Ott lenne egy szép kis erdő. A dzsungelt ezt annyira nem szeretem, inkább erdő. Vagy mocsár, vagy pedig egyszerűen csak egy ilyen alföldi síkság. Ugyebár ott van rengeteg tején itt általában. Meg néhány fa. De remélem, hogy itt ez nem csak egy még nagyobb sziget, mert akkor rácsesztünk. Miért érzem úgy, hogy rácsesztünk? Akkor ez a sivatag. Na mindegy, tehát most mindenféle mód, csalás, mondjuk eddig sem nagyon csaltam a sorozatokba, tehát lefelejtsem annyit, hogy így néha visszaéreztem magam, amikor ilyen szürreális szituációba kerültem véletlenül. Fogalmazzunk úgy. Na, ott a dzsungel. Hát akkor ott telepedünk le. Tehát így eddig még nem nagyon csaltam sorozataim során, persze sima játékból csaltam, amikor rájöttem, hogy lehet. Így kb. Akkor kezdett el nálazolni a színvonal. Amúgy nem. Akkor is jó volt az. Csalás nélkül, ugyebár sokkal jobb a játék. Rendben, itt lesz a dzsungel, hát ez se a legjobb hely, ugyanis itt ritkásan vannak tehenek, meg disznók, és így ezt még a büdösében nem láttam dzsungelben, lehet, hogy azóta változott. De ez így nem az a hely, ahol túlságosan meg lehetne élni. Na, a macska az nem dob kaját, ugyebár. Próbálj csak horgászni. És egy fát most már kivágok, hogy ugye mivel építkezni, meg ilyesmi. Igen. Mindig így kezdődik, kivágunk egy fát. Nosztalgia. Emlékeztet a régi Minecraft időkre. Még a régi Minecraft az tényleg jobb volt, de el kell fogadni a változást. Tehát itt igazából nem is az a bajom itt a új Minecraft-tal. Ja, már így jól kibékültem, csak először voltam rajta nagyon felháborodva, hogy így egyszerűen egy teljesen más világot teremtettek, úgymond. Átalakították, tehát az már nem Minecraft volt. De egy jó kis 90 fokos fordulatot vett a játék. Zene picit hangos, nem? Music 2, Sound 6. Én nem tudom, miatt nem játszottam, valami 1 pont, 2 pont, 5, vagy 4, vagy 6, nem tudom már.
Az mondjuk, hogy nagyon régóta nem játszottam. Az az utolsó verzió, amivel így játszottam igazából rendesen, nem csak az, hogy így legfeljebb felnéztem egyszer-kétszer. Amikor bozták azt, hogy minden fát, ha átalakítunk így, is, hogy hívják azt a deszkává, akkor különböző színűek lesznek. Hát az is nem tudom, minek kellett igazából, mert a legtöbb szín rohadtul ronda, a sima fal legszebb továbbra is. Ó, mennyi húsink van. Ott van még egy tehén. Van ott tök is. Úristen, régen milyen ritka volt a tök, én arra emlékszem igazából, hogy így... Tehát így gyémántnál is ritkább volt igazából. Alig lehetett találni, meg akkor nem lehetett még termeszteni, ugyebár. Ebben téged is lemészárolunk. Nem, megtehetjük. Nem, úgy kell a húsod, nem egy cél érdekében dög lesz meg tehén. Ha ezt lehet annak nevezni. Ne fussál már. Így is úgy is meghalsz, drágaságom. Oké. És sikeresen meghalt, de nem dobott semmit róla. Ó, kajálni kéne. És itt hardcore-ba, ha nullára lemegy a kajacsíkunk, akkor nem csak az lesz, hogy így fel HP-nál megállunk, és akkor fél élettel így elbaralvolhatunk még. Ott konkrétan az van, hogy akkor basszad meg gyerek, így jártál, meg dög lesz. Ez sokkal nehezebb. Ugye már szörnyek is erősebbek, te is picikét. Nem tudom, hogy nehézségi fokozat állításával a szörnyek erősebbek lesznek. Vagy még én leszek a gyengém. Én úgy tudom, hogy csak a szörnyek lesznek erősebbek, én viszont ugyanazon a szinten maradok. Legalábbis régen így volt. Rendben, szerzünk követ, csinálunk sütőt, meg kőcselkány, meg néhány ilyen alapdolgot. Most én szeretném nagyon sokáig eljutni ebbe a hardcore sorozatba, ugyebár. Tehát ennek igazából ez a lényege, hogy minél tovább eljussunk. És van is miért. Nem tudom igazából, én szeretném, ha legalább ilyen 20-30 részig túlélném. Ha tovább megy, akkor az már csak ráadás. Tehát az már csak ilyen habatortán. Ó, szén. Oké, egy szín elég. Nem, kell még egy. Ezt a maradékot akkor kiszedjük. Vagy csak nincsen ennél sokkal több szín, de van itt még. Gyorsan felásom magunkon, de hogy elnézem, már kezd egy picikét esteledni. Ami nem egy túl jó él, de azt esteledik még. Csak eltakarta itt valamilyen napocskát. Rendben. Próbálok ilyen egy-két naponta feltölteni videókat, ugyebár. Itt a suli kezdés nagyon zavaros volt igazából, hogy az egész országban. Rengeteg dolgot kellett elintézni, stb. És ezért lett csúsztatva a kezdés, de ami késik nem múlik. És akkor is kell kemencet sem szomorú, hogy így. De jó, elmúlt a dupla kattintás zavar. Ez tök fasza. Hol van a nap, hol van a nap? Ott van, nem sokára le fog menni. Nem, be kell gyártani. Kérdés, hogy akkor egy szén az elég lesz. Oké. Csinálunk egy kőcsákányt. Egy kőbaltát. Meg 2 kővardat akkor. Így ne. Csak mondjuk még egy csákányt, vagy nem tudom, baltát igazából, most rengeteg fát szeretnék kivágni. Csak ezeket így szépen elhelyezem. Ne. Igazán nem tudom, mennyire jó ötlet belevágni még itt egy Minecraft sorozatba, de rám nem lehet azt mondani, hogy én kis újonc vagyok. Ugyanis nagyjából én is akkor kezdtem, amikor így a legtöbb videós. Tehát Sirius akkor még ilyen kis senki volt.
Igazából rendelkezett pár száz feliratkozóval, legfeljebb katamari és bárány voltak a legnagyobbak. Tehát ők voltak ott az isten császárok akkoriban. Nekik volt a legtöbb feliratkozójuk, legnagyobb rajongótábor ebből eredően. Csak ugye bárány abba hagyta, pedig lazán lehetett volna top 1 videós Magyarországon, ha nem hagyja abba. Katamari is igazából nem hagyta abba, de neki abba hagyta a Minecraftot, és utána nagyon-nagyon nehezen akart növekedni a népszerűsége, és egyre többen megfeledkeztek róla. Ugyebár meg Tatú is valahol akkor kezdte el. Tehát én is még itt nagyon-nagyon elején kezdtem el az egész dolognak. Volt nagyon milyen divatjáték lett. Tudom, milyen elképesztő. Mondom, hogy éjszakára leköltözünk. Én. És akkor itt este van, akkor bányászunk. Rendben, 7 sőt, azt kivettem. Meg is ezek egyet. Szóval majd egyenlentem megy a életcsíkom, és ezért felcsíkom, akkor majd megeszek még egyet. Hát akkor itt kezdjünk el bányászni. Igazából, ha kitermeljük a követ, már az is nagyon jó dolog. Hát a kő az rengeteg mindenre jó igazából. Eszközök gyártására, építkezésre, stb. Ez egy ilyen elég fontos alapanyag. Nem tudom most miről kéne pofázódni. De persze, hát nem csak Minecraft sorozat lesz, ugyebár egyértelműen, mert az nagyon sablon lenne. Hanem még szeretnék beindítani egy Mountain Blade sorozatot, ugyanis az nem egy túl rövid játék, szóval bőven lennének belőle videók. Én nagyon szeretem azt a játékot, ugyebár meg szerintem érdekes is igazából, majd meglátjuk, hogy titeket mennyire érdekel. Titeket nem mozgat meg a dolog, akkor majd legfeljebb nem csinálom igazából. Mert én minden ezen múlik, hogy mennyire érdekel az embereket. Csak hát bár ki kell próbálni aztat. Nem, akkor még Skyrimről is szeretnék. Ez is egy elég érdekes játék, van erős története. Szóval nem csak arról szól, ugyebár. Van egy akciózás, meg minden. Van benne harc. Az is igazából érdekes játék. Én nagyon szeretem. És a Skyrimban azt szeretem ugyebár, hogy ilyen szabad világ. Tehát nem úgy, mint a GTA, hogy járkálsz szabadon, legalábbis úgy, az is benne van. Tehát egy hatalmas területet bejárhatsz, ami már nagy előnye a játéknak, és mindenhol lehet ilyen kis mellékküldetés szálakat felszedni, ilyen, mit tudom én, torbandához csatlakozni a sötét testvériséghez, tehát nem csak a fő történetszálról van szó. Lehet fosztogatni falvakat, az egyik birodalomnak besegíteni, mindegy, tehát így ezek lennének biztos. Ó, netán még valami rendszerűség is lenne. Rámegy az elfogyott a csákányom. De ezt úgy kell érteni, hogy mit tudom én, ha már eljutok odáig, hogy mind a 3 sorozat stabilan fut. Akkor így megszabnám azt, hogy mikor, milyen videók lennének esetleg. Ezt nem tudom mennyire jó ötlet, de meglátjuk. Így még 2 csákányt, ugyanis tovább kéne ásnunk. Nem tudom mikor lesz reggel, majd valamikor biztos. Valahogyan majd azt is meg kéne tudakolni, hogy mikor lesz. Itt haladunk előre, és ha van barlangban érünk, akkor nagyon óvatosak leszünk. És könnyen meg lehet dögleni. Főleg itt rengeteget sebeznek. Már lassan elég mélyre érünk. Már csak 40 blokknyival vagyunk a bedrock fölött, ugyebár az alapkőzet fölött. És lókukit nem találunk. Az kéne.
Vasból van egy kevés. Igazából még valami barlangot kéne találni. Mondjuk erre elkezdek áskálódni. Ó, már is látom szenet, tök jó. Ó, még több szén. Ó, szintet is lépünk belőle. Tehát ennyire nem lesz több Minecraft sorozat, csak ez a hardcore, ha ez befejeződik, akkor nem tudom esetleg, ha nektek nagyon megtetszett, akkor lehet majd megint mondjuk hardcore, vagy valami móddal esetleg. Én most ki szeretném úgymond próbálni magamat, hogy én meddig élem túl a Minecraft világában. Az én kis alapismereteimmel. Hát tényleg majd kommentben segítsetek néhány dologba, amik ilyen nagyon-nagyon újak, tehát hogy azt a kurva. Disznó visít, mint állat. Szomszédba. Picsiket úgy hallott volna, mint a kutya nyöszörgött volna. Nem tudom, hogy videó annyira fog hallatszódni, remélem nem. Hogy eléggé képzavaró. De ez úgy, mint a kutya nyiszített volna, de aztán rájött, hogy ez csak malacka. Ezt azért álltam meg így a beszéddel. Elnézést érte, a szomszédnál lehet panaszt tenni. Ez valakinek nagy probléma. Milyen magasságban vagyunk? 37-tel vagyunk a bedrock felett. És igazából... Ó, 26 szívunk, mi a mikor szereztem? Ja, tényleg itt az előbb sok volt. De azért az nem tett ki 26-ot szerintem. Mindegy, megnézzük, hogy állunk odafönt. Reggel van-e már? Örülnék neki, ha igen, mert akkor így el lehetne kezdeni az építkezés munkálatokat. Merre is van ez? A fasz van reggel. Merről szigeteltem el magamat. Ottane. Hát még egyértelműen este van. Akkor jó. Akkor mit tudom én, kezdjünk kell még jobban lefelásni. Van még időnk rá. Igen, örök szabály, ne ás magad alá, kivéve, ha így csinálod, mint én. Ez a legjobb lefelé ásási módszer szerintem. Utána értem, hogy csak föl kell építkezned. Ugyebár a közepére ráállsz, és akkor mindkét blokkot ki kell ütni ahhoz, hogy leessé. Ha mondjuk pont láva van alattad, és kiütöd az egyiket, akkor a másik még megtart végedet. De attól függetlenül még továbbra is vigyázni kell vele. Nem. Iskola, kinek hogy megy? Igazából nekem most eléggé jól. Több szakkörre is járnom kell. Már saját elszántságom miatt. Ugyanis majd lesz ez a felvételi, ugyebár. És ott például a nyelvtanból nem az van, hogy nagyon nehezek a feladatok, hanem egyszerűen sok van. És itt adottan 45 perc alatt nem lehet vele végezni. És ezt mondta nekünk a tanárnő. Mi is átnéztük, hogy bármit gyakoroljuk őket, és arra való most ez a nyelvtan szakkör, meg a matek szakkör is. De azért, mert síkhülye vagyok belőle. A matek az jó, meg nyelvtanból nem vagyok olyan síkhülye, de nem is vagyok annyira túl jó. Az a helyzet, ó, elhűlt sákányom. Gyártunk egy ilyet, crafting table, és akkor csinálom még csákányt. Basszus, nem mindegy, úgyis jó. Dzsungle módot. A dzsungelfát elpazaroljuk, mert nem ezt célra. Rendben. Még 3 csákány. Tökéletes. Másodban ó, bakker. Kétszer kattintottam. Rendben, még több vasért. Az is jó nekünk. Ó, már nem tudom, esetleg horror videókat csinálok. Be horror játékokról.
láttam egy játékot, ami nekem nagyon megtetszett, ez pedig a Outlast. Outlast, így kell leírni. És ezt én Lucky-nál láttam. Hát mondom, nem vennék kopizásnak. Még szerencsére ő nem haladott annyira előre benne, így ha esetleg én is elkezdeném, nem lőnél le a poént, tehát... De hogy elnézem, nagyon ijesztő játék, meg Pansefitől láttam egy videót. Bedrock. De még nincsen barlang. Ajjajajajaj. De még van az az érzésem, hogy közben már kinappalodott. Ösztön. Picsáj kerti csájlántról nem lehet látni semmit. Na így már jó. Hát, felépítkezünk. Régi hagyományos módszerekkel. Wow, fákja ez repül utánam, vagy ez csak bugzik? Nem tudom. De elég érdekes módon akar engemet követni. Nagy világba. Akkor itt még föl. És talán elérjük a föld felszínét. Mindig hallom az zombiknak a morgását. Reggel van. Nem, milyen időzaj van, hát. Még nemrég kelt fel a nap, hogy elnézem. Vágjunk egy kis fát, beszedünk néhány birkát, és akkor az éjszakákat átaludhatjuk. Eléggé hasznos dolog. Akkor az ágyat majd mindig magammal viszem, mert ugye bár helyfüggő lesz, hogy mikor alszok. És szarul fogalmaztam. Ott helyfüggő, hogy hol alszok. Tudom én. Járok a nagyvilágba, ez pont rámested eddig, akkor nincsen idő arra, hogy én most hazamenjek. Tehát ott lefekszek helybe. Legfeljebb majd később hazamegy, de ugyebár ez nem fogja befolyásolni, hogy hol fekszem, mert ugyanis nem lehet újjáéledni. Ezért kell különösen vigyázni az életpontjainkra. És mindig legyen nálunk élelem. Nem lehet ezt eléggé hangsúlyozni. Nos, azt hiszem itt fog becrashelni a Minecrafton már megint. 70 FPS és 2, 1, 3. Na mindegy, köszönöm szépen a figyelmet, hát ez lett volna az első rész, a Minecraft is úgy döntött, hogy itt lenne a vége. Következő részben találkozunk, addig is, sziasztok!